átgondolatlan, hogy van egy csomó olyan recept, ahol csak hatóanyagot írhat fel az orvos, ugye, és ott megint csak ilyen körülményes módon lehet a beteg gyógyszerét hozzárendelni a hatóanyaghoz. Vagyis problémát jelent, hogy ugyanazt a hatóanyagot akár 20 gyógyszer is tartalmazhatja, ezért ha a beteg nem emlékszik, hogy melyiket szedte korábban, csak a szerencsén múlik, hogy a kiváltásnál a régit kapja. Ez csak egyetlen gond a 2 éve indult elektronikus receptrendszerrel. A rendszer 2017 novemberében indult 7,2 milliárd forintból. Akkor napokig szinte használhatatlan volt, annyira lassan működött. Idén az év első napjaiban most újra erre panaszkodnak a patikusok. A rendszert üzemeltető elektronikus egészségügyi szolgáltató tér honlapján olvasható is, hogy 6-án helyreállították a korábban elromlott rendszert, péntekre viszont újabb leállások voltak várhatóak a hibaüzenet szerint. Hegedűs Gyula szekszárdi patikus azt mondja, a rendszer alapvetően jó dolog lenne, mert a betegnek elég volna csak a tajkártyáját és a személyigazolványát bemutatni ahhoz, hogy megkapja a neki felírt gyógyszert. Viszont az e-receptek kiadása 2 évvel a bevezetésük után is csak nagyon nehézkesen működik. A napokban volt ugye egy nap, amikor egy teljes leállás volt, és akkor megtanultuk azt, hogy mit jelent, hogyha ez a rendszer nem működik, nagyon sok beteget el kellett küldenünk, akiknek másnap kellett visszajönniük. Ez pedig egy fekvőbeteg esetén, aki előre megszervezi a gyógyszerei kiváltását, hatalmas nehézséget jelent. De emellett komoly biztonsági rések is vannak az elektronikus receptrendszerben, mondja az azt naponta használó gyógyszerész. Bizonyos biztonsági lukak miatt most a informatikai fejlesztés helyett az ellátás korlátozó intézkedésekkel akarják megoldani, hogy ezek a biztonsági lukak be legyenek tömve. És ez konkrétan napi problémát jelent a betegeknek. Az informatikai rést konkrétan az okozza, hogy ugyanaz a gyógyszer most kiváltható 2-szer, egyszer a hagyományos papírrecepttel, meghatalmazással, egyszer pedig elektronikus recepttel, ez pedig akár gyógyszer visszaélésekhez is vezethet. A rendszer üzemeltetői erre reagálva előírták, hogy csak személyesen lehet receptet kiváltani, ez viszont sok betegnek gondot jelent. Az elektronikus egészségügyi szolgáltatótér üzemeltetői azt ígérik, hogy ezt a hibát nyárra javítják ki.